Miért vetődik fel egyáltalán, hogy az univerzum számítógép? Amikor Douglas Adams a sci-fi irodalom csúcsára törve arról viccelődött, hogy a Föld valójában egy szuperszámítógép, a legtöbben kedves gekként legyintettek. Mára azonban az információfizika élvonalában dolgozó kutatók, élükön a Portsmouthi Egyetem fizikusával, dr. Melvin Hobsonnal kifejezetten komoly arccal feszegetik ugyanazt az ötletet. Mi van, ha nem csak bolygónk, hanem az egész kozmosz egy futó algoritmus? A gondolatmenet logikusan indul. Ha minden megfigyelhető jelenséget adatként tudunk kódolni, elképzelhető, hogy maga a valóság is elemi információcsomagokból áll. Így a tömeg, az energia és a téridő nem a létezés kemény magját, hanem egy mélyebb kódréteg felhasználói felületét alkotja. Ezen a ponton lép be dr. Hobson radikális tézise, amelyet az Amerikai Fizikai Intézet Advances nevű folyóirata is a figyelem középpontjába emelt. A gravitáció valójában az univerzum globális adatrendező rutinja, egyfajta kozmikus tömörítő program, amely a szétszórt biteket kompakt struktúrákba tereli. Ha ez igaz, a világegyetem nem némán ketyegő óramű, hanem egy gigantikus hardware, amely folyamatosan optimalizálja a saját memória kezelését. Az analógia kulcsa egy magyar zsenihez, Neumann Jánoshoz vezet. Amikor 1944-ben lefektette a modern számítógép architektúra alapjait, nem sejthette, hogy fél évszázaddal később fizikusok ugyanazt a logikát a csillagászattól a kvantummechanikáig terjesztik ki. Innen nézve a klasszikus kérdés már nem az, hogy túl merésze a hasonlat, hanem az, hogyan mérhetjük meg kísérletileg a kozmosz komputer működését. A legemberibb dilemmánk pedig, ha a nagy egész futókód, vajon mi? Gondolkodó emberek. A program részei vagyunk-e, vagy talán egyszer magunk is beleírhatunk a kozmikus forráskódba? Miből épül fel a valóság? A hagyományos fizika szerint a világmindenség alapkövei a tömeg, az energia és a téridő. Az információfizika azonban úgy látja, hogy a kozmikus mélyréteget valójában strukturált adatok szövik át. Képzeljük el a téridőt egy elképesztően finom, háromdimenziós pixelrácsként, ahol minden apró cella egyetlen bitnyi tartalmat hordoz. 0, ha üres, 1, ha anyag tölti ki. E logika szerint egy elektron nem pusztán töltéssel rendelkező részecske, hanem egy helyre rögzített adatcsomag, amelynek állapotát a világegyetem folyamatosan nyomon követi. A gondolat nem a science fiction, vagy ahogy mi mondjuk, sci-fi magányos álmodozásából nőtt ki. Már Neumann János 1944-es munkája is azt mutatta, hogy egy digitális gép minden belső állapota kódsorokban rögzíthető. Ha a számítógép architektúra így működik, miért ne volna a kozmosz is leírható egy gigantikus bináris regényként? Az információfizika éppen ezt a párhuzamot teszi kísérleti mérhetővé. Dr. Melvin Hobson provokatív javaslata szerint az információnak mérhető tömege lehet. Ha egy proton ténylegesen kódrészletet tárol, a benne rejlő bitmennyiség, bármilyen parányi is, hozzáadódhat a részecske súlyához. Az ötlet ma még laboratóriumi kihívás, de ha egy szuperérzékeny tömegspektrométer előbb-utóbb kimutatná ezt a többletet, a fizika tankönyveit újra kellene írni. A kvantumvilágban már megcsillan, hogyan működhet a kozmikus számítás. A kvantumbitek, magyarul kvantumbitek, szuperpozíciója arra utal, hogy a világegyetem párhuzamos szálakon futó műveletekre képes. Makroszkopikus léptékben pedig a gravitáció látszik annak a főprogramnak, amely az adatokból szerkezetet farag, és így csökkenti a kozmikus rendezetlenséget. Ha ez a kép helytálló, akkor a valóság nem némán pörgő bolygófutam, hanem egy folyton önoptimalizáló kódtenger. Mi Homo sapiens tagjai ugyanennek a kódnak a hordozói vagyunk, s alig, hanem épp az a kérdés, képesek leszünk-e egyszer tudatosan belenyúlni a világegyetem forrásfájjába. Hogyan válik a gravitáció az információ rendszerező algoritmusává? Amikor Isaac Newton almája lezuttyant, a mester csupán egy vonzóerőt sejtett a háttérben. Albert Einstein már a téridő görbülésével magyarázta a jelenséget. Dr. Melvin Hobson információfizikai szemüvege azonban még mélyebbre néz, szerinte a gravitáció valójában a kozmosz adattömörítő rutinja, amely a kaotikus biteket rendezett struktúrákba tereli. A kép könnyen befogadható, ha a világegyetemet egy gigászi merevlemezként látjuk. A szórt részecskék rengeteg tárhelyet foglalnak,
Ezért a rendszer energiatakarékosságból összehúzza őket, akárcsak amikor egy zenefájlt tömörítesz, hogy kevesebb gigabyte pattogjon a telefonodon. Az információdinamika második főtétele, laza párhuzam a termodinamika entrópia törvényéhez, kimondja, hogy a zárt rendszerek rendezettségre törekednek, ha az megtakarítja a számítási erőforrásokat. A gravitáció pontosan ezt teszi, miközben a porfelhőt bolygóvá gyúrja, ugrásszerűen csökken az adatleírás hossza. Egy porban úzó részecske erdőnél minden szemcse pozícióját és sebességét külön kellene nyilvántartani. Egy kész bolygónál elég a tömegközéppont, a sugár és a pályaelemek. A kozmosz tehát spórol a bitekkel, mi pedig a hátunkra ragasztott gravitáció címkéjét érzékeljük ebből a folyamatból. Már most felsejlik, hogy a fekete lyukak lehetnek az extrém adatarchívumok. Itt a tömörítés végállapotban van, az entrópia minimális, a külső szemlélő pedig csupán egy gigászi fájlcímet lát a tér-idő szövetében. Ugyanez a logika viheti közelebb a rejtélyes sötét anyag és sötét energia megértéséhez is. Lehetséges, hogy ezek a láthatatlan összetevők nem egzotikus részecskék, hanem a kozmikus operációs rendszer háttér folyamatai, amelyek nélkül a nagy számítás el sem indulna. A gravitáció tehát nem klasszikus ragasztó, hanem egy kozmosz szintű algoritmus, amely a rendezettséget hajszolja, absztrakt bitekből épít tornyot, s közben odahajlít mindent egymáshoz, amit mi nehezen hagyunk figyelmen kívül. Legyen az emberi test, műhold vagy csillag. E felismeréssel a vonzóerő elveszti romantikus titokzatosságát, cserébe kapunk egy új adatközpontú valóságleírást, ahol a gravitáció nem más, mint a nagy univerzális szoftver memória gazdálkodó modulja. Kicsit szárazabban hangzik, de brutálisan hatékony. Valóban súlya van a biteknek. Dr. Melvin Wobson legmerészebb megállapítása az, hogy az információ, igen, a mindent mozgató 01 kód nem puszta elvont fogalom, hanem fizikai tulajdonságokkal bíró entitás, amelynek mérhető tömege lehet. Képzelj el egyetlen protont. Hagyományos szemmel a töltése és a tömege alapján jellemezzük, az információfizika viszont hozzáteszi, hogy a proton belső kódja is terhelheti a kozmikus könyvelést. Ha a biteknek akár csak milliárdod résznyi kilogramm tömege társul, az egész világegyetem energiamérlege új alapokra kerül. Ez a hipotézis nem légvár. Wobson szerint ultranagy pontosságú tömegspektrométerekkel kimutatható lehet az a parányi különbség, amely két azonos részecske között mutatkozik, attól függően mennyi információt hordoznak. A gondolat valójában illeszkedik Neumann János örökségéhez, hiszen a magyar származású zseni már 1944 táján megmutatta, hogy a számítás és a fizikai állapot elválaszthatatlan. A modern kvantumbit kísérletek, a kvantumbitek szuperpozíciója összefonódása szintén azt sugallják, hogy ha a kód változik, a rendszer energiaszintje is változik. Másképp fogalmazva, a világegyetem nem csak számol, de szó szerint cipeli a számítás terhét. Ha a bitek tömege beigazolódik, az forradalmasítja a fekete lyukak értelmezését is. A horizont mögé zárt információ nem csak elvont entrópiaként, hanem extra tömegrészként növelheti a kozmikus archívum súlyát. Még a rejtélyes, sötét anyag kapcsán is felvethető. Lehet, hogy a világegyetem láthatatlan masszájának egy része nem egzotikus részecskékben, hanem hatalmas mennyiségű elsüllyedt kódban lapul. A kísérleti út rögös, de a tét hatalmas. Ha sikerül néhány nagyságrenddel finomabb mérlegeket építenünk, akkor a laborasztalon dőlhet el, hogy egy gigabájtnyi adat valóban megnyomja-e a Föld tömegét, még ha csupán egy porszemnyi arányban is. Addig pedig marad az elméleti spekuláció és a mérnöki kreativitás, hogy felülírjuk a fizikakönyvek súlytalan információ axiómáját, és kimondjuk, a bitek nem csupán leírják a valóságot, hanem szó szerint hozzá is adnak a világegyetem gravitációs számlájához. Miképp tömörít a kozmosz? Képzeld el a frissen született csillagrendszer körül kavargó, szanaszét röpködő porszemeket. Minden egyes szemcse helyzetét, sebességét, tömegét külön-külön kellene eltárolni, ha a világegyetem tényleg bitekben könyvelni az eseményeket. Ez horrorisztikusan sok adat, olyan, mintha a telefonodra a teljes sci-fi moziverzumot próbálnád ráerőltetni JPEG tömörítés nélkül. A gravitáció erre azt mondja, nyugi, csinálok belőle zippet, és lassú, de kitartó vonzással egyre nagyobb csomókat gyúr a részecskékből.
Az első lépésben milliónyi apró kavics alkot laza csomósodásokat, ekkor az információentrópia még mindig hatalmas, de már csökken, mert az univerzum a külön fájl helyett mappa stratégiát követi. A következő szinten ezek a kavicscsomók ütköznek, fúzionálnak, és bolygómagkezdemények születnek. A rendszer leírhatósága drasztikusan egyszerűsödik, hiszen már nem kell minden egyes kavicsot külön indexelni. A végállapot egy szépen kerekdett bolygó, amellyel kapcsolatban elég megadni a tömegközéppontot, a sugarat, meg hogy merre kering. Ez olyan drámai adatnyereség, mintha gigabájtos videóból gifet csinálnál. A háttérben az információdinamika második főtétele húzódik. A világegyetem spórol a bigkel, mert a kevesebb adat gyorsabb feldolgozást jelent. Ezért hat a gravitáció minden léptékben. Aszteroidától a galaxis klaszterig ugyanarra rendezi, tömöríti, és ezzel kvázi kódolja a valóságot. Gondolj a fekete lyukra, a végső zip-fájlra, ott már minden adat egy pikométeres héjra íródik, és az entrópia lehető legkisebbre zsugorodik. Ha egyszer sikerülne laborban modellezni egy minigravitációs összeomlást, mondjuk szupravezető gyűrűkbe zárt hideg atomsereget, talán mérhetővé válna az entrópia csökkenéshez társuló számítási költség. Addig viszont marad a teoretikus játszótér, ahol a kozmikus zip metaforája nem csak szemléletes, hanem ridegen pontos is. A világegyetem szó szerint adatot takarít meg, miközben bolygókat, csillagokat és mellékhatásként homo sapiens civilizációkat gyárt. Mit tanítanak a fekete lyukak, a sötét anyag és a kvantumtrükkök? Ha a gravitáció a kozmosz adattömörítője, akkor a fekete lyuk egyenesen a világegyetem legdurvább RAR fájlja. A horizontja köré zárt kód annyira sűrített, hogy kívülről csak 3 szám marad elérhető: tömeg, perdület, töltés, minden más metaadat egy hajszálvékony héjra íródik, ahogy azt Stephen Hawking hőmérsékleti képletei sejtetik. Dr. Melvin Wobson olvasatában ez nem csak elegáns elméleti játék, a fekete lyuk a bizonyíték, hogy a világegyetem tényleg végletekig zsugorítja az információt, amikor a számítási költség megköveteli. Ha a biteknek van súlyuk, a horizont mögé zárt kód konkrétan hízlalja az objektumot, mintha a merevlemez is nehezebb lenne, ha telepakolod. Innen már csak egy gondolati lépés a sötét anyag problémája. A galaxisok gravitációs térképe több láthatatlan tömeget mutat, mint amennyit a csillagok és gázok indokolnának. Az információfizika felől nézve lehetséges, hogy rejtett tartalom nem egzotikus részecske, hanem olyan tömörített kódterület, amely nem bocsát ki fényt, mégis masszív. A háttérben futó operációs rendszer, amely nélkül szétesne a kozmikus adatbázis. Ha a sötét anyag tényleg kódtömörödés lenyomata, akkor a jövő detektorai hiába vadásznak klasszikus részecskék nyomaira, inkább a gravitációs hullámok finom modulációiban vagy a galaxis klaszterek entrópia diagramjaiban kell a jelet keresni. A sötét energia kérdése szintén új színben tűnik fel. A világegyetem gyorsuló tágulását eddig valamiféle titokzatos taszító mezővel magyaráztuk. Wobson logikája viszont felveti, hogy a gyorsulás nem más, mint a háttérkód dinamikus adatgazdálkodása. Ahogy egy merevlemez hajlamos átrendezni a fájlokat, hogy optimalizálja a sebességet, úgy nyúlhat az univerzum is a tágulás defragmentáló gombjához, ha spórolni akar a globális számítási időkön. Végül jöjjenek a kvantumfurfangok. A kvantumbitek, magyarul kvantumbitek szuperpozíciója azt jelenti, hogy ugyanaz a kódrészlet egyszerre több állapotban fut. Innen nézve a kvantum összefonódás egy hivatkozás 2 fájl között. Ha az egyiket módosítod, a link miatt a másik is frissül, függetlenül a távolságtól. A makróvilágban ez misztikus távolhatás, az információfizikában viszont tökéletesen illeszkedik egy párhuzamosan futó felhő alapú kozmikus architektúrához. Ha az univerzum tényleg egy gigantikus számítógép, a kvantummechanika nem rejtély, hanem dokumentáció a szoftver belső elágazásairól. Összegezve, fekete lyukak, sötét anyag, sötét energia, kvantumtrükkök, mind ugyanarra a kérdésre felelnek más és más dialektusban. Hogyan spórol a világegyetem a bitekkel? A válasz úgy tűnik, a kód tömörítés logikája. A következő feladat pedig ránk vár. Építsünk olyan detektorokat és elméleteket, amelyek tényleg ki tudják olvasni a háttérben futó kozmikus adatstruktúrát. Ha sikerül, talán nem csak megértjük a világegyetem működését, hanem belépőjegyet is kapunk a nagy közös forráskódtárba. Hol lépnek a képbe a magyar kutatók?
Miközben a nemzetközi sajtó dr. Melvin Wobson merész állításait ragozza, idehaza is pörög a háttérben a kozmikus kódbuher. A Wigner Fizikai Kutatóközpont kvantuminformatikai divíziója például már évekkel ezelőtt belevágott abba, hogy szuperszenzitív graviméterekkel vadásza az információ tömeg hajszálvékony jeleit. A cél kimutatni, vajon tényleg nő-e egy kristálycsip súlya, ha kvantumbitek tárolják rajta a programot. Egy sarokkal arrébb a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem nanolaborjai azt vizsgálják, hogyan futtatható gravitáció-szimuláció egérnyi méretű szupravezetőgyűrűkben, hogy lencse végre kapják a mikroszkopikus entrópia tömörödést. Közben a Szegedi Tudományegyetem lézeres központja, ahol korábban a legforróbb plazmát főzték, most attól lázas, hogy piciny vákuumbuborékokban modellálja a fekete lyukak kódarchívumát. A fény által bezárt fotonok adatzsúfolódását mérve reméli lefülelni a Horizont Fizika laborverzióját. A Magyar Tudományos Akadémia fiatal kutatói ösztöndíja évente hív be új arcokat ebbe a játékba. Van, aki a galaxis halmazok entrópia diagramját rajzolja újra információdinamikai egyenletekhez, más pedig sötét anyag helyett sötét kódterületet keres a gravitációs lencsézés fodraiban. Nem beszélve azokról a matematikusokról, akik Neumann János, magyar kiejtéssel Neumann János, algoritmus örökségét gyúrják át kvantummező elméleti szkriptekbe, hogy precíz kódelméleti hátteret húzzanak a kozmosz komputer hipotézis alá. A közös nevező egyszerű. Minden hazai projekt arra a kérdésre lő rá, vajon a világegyetem tényleg adathalmaz, ami fut, és ha igen, hol lehet beakasztani a mérőszalagot. Lehet, hogy az első valódi bizonyíték épp itt, a Duna partján landol majd egy ultrapontos mikromérlegen, vagy egy pikonyi kvantumbit kísérlet grafikonján. Ha így lesz, a magyar fizika nem csak lábjegyzet marad a nagy kozmikus kódregényben, hanem vastag, zsíros fejezet, és ki tudja, talán valamelyikünk csattan a végén a commit gombra, amikor a világegyetem forráskódjába először sikerül beleírni. Merre tovább? Tudományos forradalom vagy hangzatos metafora. A gondolat, hogy a világegyetem egyetlen óriási számítógép egyszerre késztett tiszteletteljes csendre és egészséges kételyre. A lelkesedés érthető. Ha a gravitáció tényleg az információ rendező algoritmusa, akkor a csillagok születésétől a fekete lyukak rejtélyéig minden jelenséget egységes elv magyarázhat. De a természettudomány nem rajongótábor. A mérleg egyik serpenyőjébe a merész hipotézis kerül, a másikba a kísérlet, a számítás, a cáfolhatóság. A következő évek kulcsszava a mérhetőség lesz. A nanotechnológia és a kvantumszenzorok fejlődése elvileg lehetővé teszi, hogy kimutatható legyen az információ tömege. Egyetlen kvantumbit terhele akárcsak attogramnyi pluszt a hordozóra? Ha igen, a klasszikus fizika alapvető tézise, hogy a bitek súlytalanok, módosításra szorul. Ha nem, az információfizika továbbra is elegáns, de kísérletileg alá nem támasztott metafora marad. Ugyanilyen döntő lesz a kozmológiai megfigyelés. A galaxisok forgási görbéje, a gravitációs hullámok finom mintázata vagy a kozmikus mikrohullámú háttér apró fluktuációi mind árulkodhatnak arról, hogy létezik-e sötét kódterület, amely tömeget ad, de fényt nem sugároz. A több száz objektumot feltérképező új generációs űrteleszkópok 1989 óta nem látott érzékenységet ígérnek. Hamarosan kiderülhet, vajon a rejtélyes többletgravitáció valóban tömörített információ, vagy inkább ismeretlen részecskecsalád. Etikai és filozófiai tétje is van a kérdésnek. Ha a világegyetem programként futhat, akkor a Homo sapiens szerepe sem feltétlenül passzív. Akár tetszik, akár nem, a mesterséges intelligencia és a kvantumszámítógépek fejlesztésével mi magunk is kozmikus alkalmazásírók lehetünk. Ez komoly felelősség. Egyetlen rosszul értelmezett algoritmus valóságformáló következményekkel járhat, legalábbis bolygószinten. Végezetül álljon itt egy józan kutatói hitvallás. A legizgalmasabb elméletek is annyit érnek, amennyit a labor és a távcső igazol belőlük. A világegyetem, mint számítógép koncepció csábítóan elegáns, de még hosszú út vezet addig, hogy tankönyvi tétellé nem esedjen. Addig viszont érdemes nyitott elmével és szigorú mércével vizsgálni, hiszen minden nagy áttörés azzal indult, hogy valaki kimondta, mi van, ha másképp van. A választ nem a szlogenek, hanem a mérések hozzák el, és lehet, hogy éppen a te generációd laborjaiban. Köszönöm, hogy végignézted ezt a tudományos kalandtúrát.
Ha van véleményed, kérdésed vagy új ötleted, írd meg a hozzászólások között, beszélgessünk tovább ott. Ha támogatnád a munkámat, csatlakozhatsz a csatorna tagsághoz, ahol extra tartalmak várnak rád. Ne felejts el feliratkozni, megnyomni a kis harangikont, hogy elsőként értesülj a friss videókról, és böngész bátran a korábbi anyagaim között is. Rengeteg érdekesség vár. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit.